Voltak a hölgyek, és most ismerkedjünk meg közelebbről is egy kicsit velünk. Egyes rajtszámmal a színpadra lépő hölgy Simon Veronika. Dombóváron született 1981-ben, jelenleg Döbrökközön él. Tanuló, a Hunyadi Mátyás vendéglátóipari iskolában tanul, Szekszárdon. Hobbija a lovaglás, az úszás és a rengeteg alvás. Nagyon szeret lustálkodni. Bodyfit terembe jár, ennek ellenére méghozzá elég gyakran. Kozmetikus a neve Hargitai Anikó, fodrász a neve Takács Viktória. A Domina Prima olasz női divatárú üzletruháját viseli. A kettes számú versenyző Majoros Anna Mária. 1981. január 1-én született Székesfehérváron. Pakson lakik és ehhez képest Balatonfüreden tanul a Széchenyi Ferenc kertészeti szakiskolában. Hobbiait akár egy csokorba is köthetnénk, tánc, zenehallgatás és diszkó. Korábban judózott, majd hirtelen váltással a balettteremben találta magát, csak hogy végül a kézilabdánál kössön ki. Kozmetikusa Grószné Németh Erzsébet Paksról, a hajkölteményt Benkőné gazdag Éva készítette szintén Paksról. A hármas rajtszámú versenyző Őri Anna. Váci hölgy, 1977-ben született, jelenleg is Vácon lakik, idegenvezetőként és hostessként dolgozik, egyébként pedig a Dover nyelviskolánál angol tanul. Szeret nyelveket tanulni, táncolni, sportolni, fotózni és rajzolni. Jelenleg nem sportol, de az általános iskolás korában ritmikus sportgimnasztikára járt és versenyszerűen sakkozott. A gimnáziumban hobbi szinten szer és talajtornázott. Kozmetikus a neve Bot Adrien, fodrász a neve Kecskés Krisztina. Negyedikként láthatjuk Susák Juditot. Judit 1978. március 3-án született Szekszárdon. Jelenleg Őcsényben lakik. Ennek ellenére sokat láthatjuk Szekszárdon, hiszen az I. és Gyula pedagógiai főiskolára jár. Kevés szabadidejében olvas, táncol és számítógépezik. Sportos ruháját a szekszárdi Széchenyi üzletházban található Diesel Jeans Store biztosította. Judit sminkjét Mészáros Zsanett készítette el a Béri Balog Ádám utca 10 szám alatti szalomból. Közben kérünk szépen egy kis bíztatást a lányoknak. Ötös számú versenyző Reisz Nikoletta. Bonyhádi hölgy 1979-ben született. Képesített könyvelőként dolgozik, pénzügyi ügyintézőként, de ennek ellenére jelenleg is tanul. Méghozzá a Percelmór közgazdasági szakközépiskola és kollégiumban. Szeret sportolni, táncolni, olvasni és autót vezetni. Jelenleg aerobikozik, korábban atlétikára járt és focizott. És szertornázott is, nagyon sok mindent csinált a hölgy. Kozmetikus a neve Harmat Erika, fodrász a neve Konstancer Rita. Hatos rajtszámmal Nyúl Mónikát láthatjuk a kifutón.
Mónika november 12-én múlt 19 éves, jelenleg Bogyiszlón él. Egy középfokú tanfolyam elvégzése után jelenleg számítástechnikai szoftver üzemeltetőként dolgozik. Szabad idejében gyakran fotózik és imád autót vezetni. Most látható ruháját a Matesz Józsefné vezette tolnai divatüzlet szállította. Mónika kozmetikusa Páncél Judit Tolnáról, fodrásza pedig Maláti Edit Bogyiszlóról. Hetes rajtszámmal, Boldog Tímeával ismerkedhetnek meg. Ő Bonyhádi és 1977-ben született, jelenleg Váralján lakik. Cipőipari szakmunkásként dolgozik a Szabóna Cipőipari és Kereskedelmi Kft-nél Bonyhádon. Hobbija a biciklizés és az olvasás. Kézilabdázott korábban, méghozzá általános iskolás korában. Fekete nadrágot visel kabáttal, szponzora a Domina Prima olasz női divatáru üzlet. 8-as rajtszámmal Marosi Helént láthatjuk, aki 1982. június 14-én született Bonyhádon. Most azonban Szekszárdon lakik, a lakcímét nem áruljuk el, foglalkozása tanuló, iskolája pedig a Bezerédi István Kereskedelmi és Közgazdasági Szakközépiskola Kereskedelmi Szakmunkás Képző Intézet egészen pontosan. Kedvenc öltözete természetesen a sportos, korábban egy évig kézilabdázott, kozmetikusának neve Rákász Andrea. Fodrásza pedig Gyalog Szilvia, Szekszárdról, a Zöldkert utcából. És közben már várakozik Nágel Zsuzsanna a színpadon 9-es rajtszámmal. Pincehelyi a hölgy 1979-ben született, de jelenleg Szekszárdon lakik. Betéti társaságnál dolgozik, mint titkárnő, hobbija a fodrászat és az utazás. Korábban lövészettel foglalkozott, méghozzá pontosan 2 éve. Zsuzsa Rolex-szállal csíkozott fekete csípőnadrágot visel boás felsővel, a Domina Prima üzlet szponzorálta. Kozmetikusa neve Hadnagy Emeses minkmester az Avantgarde szalomból. Fodrásza neve pedig Csizmadia Lászlóné. 10-es rajtszámmal közben elindult a kifutón Csőtönyi Margarét, aki Szekszárdon született, Szekszárdon lakik, és az Ady Endre Szakközép és Szakmunkásképzőiskola kollégium ott tanul. A kedvenc öltözete sportos, rövid nadrág és ez egy jó kis felső, hobbi az úszás, lovaglás és zenehallgatás. Korábban futott, most kosarazott, régen túrázott, tehát távfutóhölgyről van szó, kozmetikusának neve Szilágyi Petra a Stuttgart udvarból, fodrásza pedig Ködmön Mónika. 11-es rajtszámmal Szántó Mónikát köszönhetik. Szekszárdi hölgy 1981-ben született nagyon fiatal. Bogyiszlón lakik jelenleg, tanuló a Szent Györgyi Albert Középiskola és Kollégium világbanki osztályába jár. Hobbija a sütésfőzés, mániája pedig a takarítás. Szeret a színpadon mosolyogni és nevetni. Jelenleg egy női csapatban focizik, de korábban kézilabdázott, kosarazott és atlétizált. Kozmetikusa neve Hargitai Anikó, fodrásza neve Magyarné Szabó Ágnes. Mónikát a Lady Air tolnai divatüzlet támogatta, fehér szatén nadrágot visel sárga trikóval és átlátszó felsővel. Közben 12-essel Horváth Georgina, látható a kifutón a Kisimon tornyáról érkezett hozzánk. Georgina 1980. október 20-án született Pincehelyen, jelenleg a szekszárdi Szent György Albert szakközépiskola harmadikos tanulója. Hobbija az utazás, emellett és persze eközben a beszélgetés, illetve a gondolkodás. Sportos ruháját a Domina Prima üzlet biztosította. A ruha leírása a teljesség igénye nélkül, szürke báson, csípőnadrág, szürke ink blues. Georgina kozmetikusa Hadnagy Emeses minkmester, aki a kórház melletti Avantgarde szalomban várja vendégeit. Georgina hajkoszóróját pedig Schlegel Ilona Simon tornyáról készítette. Ő pedig már Bősze Ildikó a 13-as rajtszámmal. Bonyhádon született 1979-ben. Idén érettségizik. A hobbija a tanulás, a torna, szeret zenét hallgatni, táncolni, olvasni és a szomszéd kislányára vigyázni. Sportos ruháját a Marci Butik szponzorálta Bonyhádról. A 14-es rajtszámmal László Andrát köszönhetjük a kifutón. Andrea, akinek ma van a névnapja, amihez szívből gratulálunk, 1979. április 14-én született Bonyhádon, jelenleg Kakasdon lakik. Hobbija meglepő módon a futball és emellett a tánc. Most éppen Bonyhádon futballozik, de Kakasdon is 8 évig táncolt. Kozmetikus a Sebestyén Sarolt a Kakasdról, fodrásza pedig Koch Judit Paksról. Sportos ruháját a Marci Butik biztosította a Bonyhádról.
15-ös rajtszámmal Szakács Zsuzsannát láthatják. Szekszárdi hölgy 1981-ben született, jelenleg Tolnán lakik, tanuló, a Kolpin katolikus szakiskolában tanul. Zsuzsi hobbija a zenehallgatás, a sport, az olvasás és a kondicionáló torna. Szülei, testvére és barátai tanácsára jött el a versenyre. Most kondizik, régebben pedig futott, kozmetikusa Szarka Edit, fodrásza pedig Kovács Renáta. A következő versenyző a 16-os rajtszámmal induló Simon Katalin, aki Szekszárdon született 1979. szeptember 9-én, azonban most Őcsényben lakik. Foglalkozása tanuló, a Garai János gimnáziumba jár Szekszárdon. Aerobikozott, de csak otthon, mindenféle titkos helyeken, a szemek elől elzárva, és ha van egy kis ideje, akkor elmegy úszni. Kozmetikus a neve, hadnagy MS-es sminkmester, fodrásza pedig Durganics Lászlóné. Rajtszámmal Ruffing Diánát láthatják. Ő Dunaújvárosból érkezett hozzánk, 1979-ben született, jelenleg is Dunaújvárosban lakik, az Ady Endre Szakközép és Szakmunkásképző Iskola és Kollégium technikus képzőibe jár, ahol modelltervező technikusnak tanul. Hobbija a sport, a filmek és a ruhatervezés. Egyébként 8 éve kézilabdázik. Kozmetikus a neve Serbán Edit, fodrász a neve Rudolf Erika. Man. The lion I shoot.
can't resist. I think I'll go down to old Kansas too. I'm gonna bring back my second cousin, that little John the Conqueror. All you little girls setting out that line, I can make love to you, woman, in 5 minutes time. Ain't that a man? Yeah! I spell him Simon Veronikát. Következzenek a hölgy adatai. 172 cm magas, mellbősége 85 cm, derékbősége 63 cm, csípőbősége 85 cm. Kedvenc öltözete a kényelmes, laza ruhák. Legnagyobb hibájának azt tartja, hogy nincsen hosszú távon akarat ereje. Kettes rajtszámmal Majoros Anna Máriát láthatják a kifutón. Anna Mária 1981. január 1-én született Székesfehérváron, és közérdeklődésre számot tartó adatai. 160 cm-es testmagasság, 87-es mellbőség, 67-es derékkal és 90-es csípőbőséggel. Kedvenc öltözéke a sportos, fiatalos viselet. Hármas rajtszámú versenyző Őri Anna, Váci hölgy 1977-ben született. Az adatai: magassága 167 cm, mellbősége 91, derékbősége 63, csípőbősége 91 cm. Kedvenc öltözete minden, tulajdonképpen ami kényelmes és az egyéniségének megfelelő, de leginkább nadrágot hord, viszont kedvence a pizsamája. Legnagyobb hibájának azt tartja, hogy néha túl szókimondó, és ezzel másokat sajnos akaratlanul is megbánt. Közben 4-es rajtszámmal Susák Juditot láthatjuk, ő tartja mag előtte 4-es számú táblácskát, az éppen 20 esztendős hölgy, 167 cm magas, 90-es mellbőséggel rendelkezik, amelyhez egy 71-es derék és egy 91-es csípőbőség párosul. Erre a kellemes alakra szívesen ölt farmer szűk pólóval, de ha úgy adódik, akkor nőies ruhákat is felvesz, azokat sem veti meg. Az 5-ös rajtszámú versenyző áll itt a színpad végén már, Reis Nikoletta. Bonyhádi hölgy 1979-ben született. Méretei a következők: magassága 160 cm, mellbőség 89, derék 62 cm, csípőbősége pedig 89 cm. Kedvenc öltözete minden, ami kényelmes és jól áll rajta, és természetesen ami illik az egyéniségéhez. Hatos rajtszámmal Nyúl Mónikát láthatjuk, ő a következő versenyző. Mónika 169 cm magas. A mágikus hármas nála így hangzik: 88, 64 és 89. Mónika, ha éppen nem szépségversenyen szerepel, akkor sportos, divatos nadrágot visel, egy kellemes felsővel. Kérünk egy kis bíztatást a hölgyeknek, olyan csöndben vannak. 7-es rajtszám alatt színpadon Boldog Tímeát láthatják. Bonyhádi hölgy 1977-ben született. Ő a legmagasabb szinte a mezőnyben, 185 cm. Mellbősége 87, derékbősége 72 cm. Csípőbősége 91 cm. Kedvenc öltözete a farmer és a szabadidőruha. Következzék 8-as rajtszámmal Marosi Helén, aki Szekszárdon lakik és Bonyhádon született. 168 cm magas, ő a legfiatalabb tagja talán a mezőnynek, 82. június 14-én született. Mellbősége 90 cm, derékbőség 74, csípőbőség 88 cm, és mint annyiaknál ő is a sportos öltözéket kedveli.
2009-es rajtszámú versenyző Nagel Zsuzsanna, pincehelyi hölgy jelenleg Szekszárdon lakik. Az adatai a következők: magassága 166 cm, mellbősége 85, derékbőség 70 cm, csípőbősége pedig 80 cm. Kedvenc öltözete a divatos, kényelmes ruha. Kedvenc étele a spagetti, kedves virága pedig a rózsa. Tízes rajtszámmal Csötönyi Margarétát láthatjuk a kifutón. Szekszárdon született, Szekszárdon él, helyi versenyző. A testmagassága 170 cm pontosan. Ehhez egy 87 cm-es mellbőség adódik, illetőleg egy 65 cm-es derékbőség, a csípő pedig 95 cm-es, és mindez 55 kg-os testsúlyban elrejtve. Kedvenc öltözete sportos, ez azt jelenti, hogy rövid nadrág és póló. Kérünk egy nagy tapcsot a versenyzőknek, köszönjük szépen! Színpadon már a 11-es versenyzőt is láthatják, Santo Mónikát. Szekszárdon született, és ennek ellenére most jelenleg Bogyiszton lakik. Következzenek az adatok. Magassága 173 cm. 92, 70, 92 a többi adata. Kedvenc öltözete a farmer vagy bársonynadrág, és hozzá egy kis rövidújú felső, egyébként a sportos stílust kedveli. A 12-es rajtszámmal lép önök elé Horváth Georgina. A 12-es rajtszámú 17 éves Horváth Georgina 182 cm magas, 82 cm-es mellbőséggel rendelkezik, ami alatt egy 55 cm-es derék helyezkedik el, csak hogy elférjen alatta egy 85 cm-es csípő. Georgina szívesen vesz fel badit, vagy és éppen miniszoknyát, de ha valami más is jól áll neki, akkor azt is felveszi. Hármas rajtszámmal és reméljük nem szerencsétlen rajtszámmal Bőszei Ildikót láthatják. Ő tavaly is jelentkezett az Aliszka szépére, és mivel nagyon érdekesnek találta, ezért idén is itt van, adatai a következők. 172 cm magas, mellbősége 90, derékbősége 65, csípője pedig 92 cm-es. A 14-es rajtszámmal következik a névnapos László Andrea, aki 173 cm-re nőtt az évek során. Nem volt olyan sok éves, hiszen 1979. április 14-én született. Mellbősége 90, a derékbőség 65, a csípőbőség szintén 90-es. Kedvenc öltözéke a sportos. Tapsoljuk meg őket, nem semmi kiállni fürdőruhába ennyi ember elé. Én például nem vállalnám. Ötös rajtszámmal Szakács Zsuzsannát láthatják, aki nem szereti, hogyha Zsuzsának szólítják, ezért, hogyha találkoznak vele a színfalak mögött, feltétlen azt mondják neki, hogy Zsuzsi. A hölgy méretei: mellbősége 85 cm, dereka 60, csípőbősége pedig 83 cm. Szereti a divatos cuccokat. A 16-os rajtszámmal Simon Katalin Őcsényből érkezett hozzánk. Köszöntsük őt 16-os rajtszámmal. 172 cm-re nőtt Simon Kati. Mellbőség 91, a derékbőség 67, a csípőbőség pedig 91. És ha az utcán farmerban találkoznak vele, ne csodálkozzanak, ez a kedvenc öltözéke. Versenyzőnk, aki utoljára lép ide a kifutóra, de természetesen nem utolsó sorban köszönhetik Rufing Diánát, dunaújvárosi hölgyet. Az adatai a következők: testmagassága 177 cm, mellbősége 94, dereka 70, csípőbősége 102 cm. Ő is farmerben érzi jól magát, de ennek ellenére nem veti meg az estélyi ruhát is, hiszen ez is jól áll neki.
láthatók, a Skinny a legismertebb és legigényesebb fiatalos fehér nemű márka, amely főleg természetes alapanyagokból készül. A ruha alatti divat meghatározó márka neve az osztrák Skinny. Minőségét tekintve a legszigorúbb feltételeknek felel meg. A gyár kiemelt figyelmet fordít a tartosságra, ami azt jelenti, hogy egy Skinny fehér nemű 5-8 évig megőrzi eredeti formáját és színét. Ezt a gyáron belüli szigorú minőségellenőrzés garantálja. Egyediségét a legváltozatosabb modellek és színek jellemzik, amik utánozhatatlanná és felismerhetővé teszik. Az új kollekció már kapható a márkaboltokban, így Szexárdon is. Az idei év nagy újdonsága a Skinny fürdőruha megjelenése. Sajátosság, hogy az alsó és felső részek külön megvásárolhatók egyedi igény szerint, így nem csak méretben, de színben is kombinálhatók. A férfi fürdőruhák szintén az idei évtől jelentek meg a legváltozatosabb színekben és fazonokban. A termékek megtekinthetők és megvásárolhatók Szexárdon, a Skinny márkaboltban, a Széchenyi út 55-57 szám alatt. Most pedig lassan majd a lányok következnek egyéni indításban a kifutó. Megérdemlik a tapsot a kedves versenyzők, úgyhogy kérem, biztassák őket. Köszönjük! És most újabb adatok következnek a versenyzőkről, és egyenként ismét jól megmustrálhatják őket. Az egyes rajtszámmal várjuk a színpadra Simon Veronikát. A dombóvári hölgy adatai a következők. Mellbősége 85, derékbősége 63, csípőbősége 85 cm, magassága pedig 172 cm. Színe a citromsárga, kedvenc városa Párizs. Férfi zsánere, figyelem uraim, magas, sportos testalkatú, kékszemű, szellemes és nagyon aranyos. Kettes rajtszámmal közben megérkezett Majoros Anna Mária, 17 éves paksi versenyző. Közkívánatra újra elismételjük a lányok adatait, tehát ő is 160 cm magas, a bűvös hármas pedig 87-67-90. Kedvenc színei a fekete, a barna és a kék. A férfi zsánere pedig a fekete hajú, izmos, kedves és odafigyelő típusból kerül ki. A hármas versenyző Őri Anna Váci hölgy. Az adatai: mellbőség 91, derék 63, csípő 91, magassága 167 cm. A színe szinte a szivárvány minden színét szereti, a színskálán az összes színt és főleg az élénk színeket. Férfi zsánere, intelligens, megnyerő külső, és természetesen rendelkezzen nagyon jó belső tulajdonságokkal is. Kedves közönség, négyes rajtszámmal Susák Juditot láthatják a kifutón. Judit Őcsényből érkezett hozzánk, és bár nagyon helyesen és aranyosan megadta adószámát és tajszámát is, most inkább a testméreteit mondjuk el. 167 cm magas, és 90-71-91, így hangzik a bűvös hármas. Ízlését tekintve a királykék szint részesíti előnyben, amúgy meg a magas mediterrán fiúk pályázhatnak nála nagy sikerrel, gondolom királykék szemmel. Színű fehér neműben láthatják Reis Nikolettát. A hölgy 160 cm magas. A bűvös adatok a következők: 89-62-89. A színe a fekete és a fehér, de azért szereti a barnát is és a pasztel színeket. A férfi zsánere legyen megnyerő belsőre és külsőre egyaránt.
6-os rajtszámmal láthatjuk Nyúl Mónikát, ő a 6. a sorban a fehér nemű bemutatóban. Nem lehet eléggé gyakran elmondani az adatokat, tehát 169 cm magas, 88-as mellbőség, 64-es derék és 89-es csípőbőség. Színek tekintetében eléggé egységes Mónika ízlése, a fekete-barna-kék kombináció mindig nyerő nála. Egyébként a magas, barna, göndörhajú fiúk is jól teszik, ha ezekben a színekben pompáznak, nagyobb az esélyük. Színpadon 7-es rajtszámmal Boldog Tímeát láthatják. A hölgy adatai: magassága 185 cm, mellbősége 87, derékbősége 72, csípőbősége 91 cm. Színei a lila, a kék és a fekete. Férfi zsánere, hát természetesen magas, sportos, és legyen azért az illető úr szellemes is. Nyolcas rajtszámmal Marosi Helén mutatja meg önöket, önöknek önmagát. Itt a kifutón, gratulálunk. 168 cm magas, a mellbősége 90 cm, csípőbősége 88, és hogy megbontsam a bűvös hármast, a derékbőség marad a végére 74 cm-rel. Színe a kék és a barna, a férfi zsáner pedig legyen intelligens és mindenféleképpen sportos. Rajtszámmal Nagel Zsuzsannát köszönhetjük a színpadon. Az adatai: magassága 166 cm, mellbősége 85, derékbősége 70 cm, csípőbősége 80. A világos színeket kedveli. Férfi zsánere, ahogy így elnézem, Robi, nem nagyon pályázhatsz, mert szőke urakat szeret, és természetesen legyen a fiú sportos is. Vannak még csodák a fodrászatban. Tízes rajtszámmal Csőtönyi Margaréta. 170 cm magas, a mellbőség 87-es, a csípőbőség 95, a derék pedig 65 cm, és mindez, mint elmondottuk, 55 kg-ban elrejtve. Színe a fekete, férfi zsánere pedig a magas, deltás, fekete, hajú és lehetőleg tüskés hajú fiúk közül kerül ki, tehát mint a Csinni Baba főhősei, önök is irány a fodrászhoz, hajrá tüskés haj! 11-es rajtszámmal közeledik a kifutó felé Szántó Mónika. A hölgy 173 cm magas, mellbősége 92, dereka 70 cm, csípőbősége szintén 92. Színe a kék, a zöld és a fekete. Férfi zsánere magas, sötét hajú, barna szemű és telt ajkú. A 12-es rajtszámmal Horváth Georginája a kifutó. 182 cm-re nőtt Horváth Georgina, mellbősége 82 cm, a derék 55, a csípő pedig 85 cm. Kedvenc színei a kék és a fekete, illetőleg a fehér. A favorizált fiú típusát pedig jelenlegi barátja testesíti meg. Ki lehet ez a fiú? Vonulnak a lányok, azért lehet természetesen őket tapssal bíztatni, ne aludjanak el, kedves közönségünk. 13-as rajtszámmal Bősze Ildikót láthatják. Ildikó méretei 172 cm magas, mellbősége 90, derek a 65, csípője pedig 92 cm. Színe a kék, a narancssárga és a fekete. Férfi ideája magas, legyen humora, sportos és belső értékekben gazdag. A 14-es rajtszámmal László Andrát köszönhetjük itt körünkben. Andrea 173 cm magas, mellbősége 90 cm, derékbőség 65 cm, a csípőbőség pedig szintén 90 cm. Színe a kék-fehér, a férfi zsánere pedig barna, sötét hajú, lehetőleg kék szemű és minél magasabb fiú. Thank you.
ötös versenyző Szakács Zsuzsanna. Ő Szekszárdon született, de jelenleg Tolnán lakik, a méretei a következők. Magassága 178 centi, mellbősége 85, dereka 60, csípőbősége 83 cm. Színe a királykék és a fekete. Férfi zsánere magas, izmos és sportos. Legnagyobb hibájának azt tartja, hogy kevés az önbizalma. Tizenhatos rajtszámmal köszönhetjük körünkben Simon Katalin, aki Szekszárdon született, Őcsényben lakik. Adatai: 172 cm-es magasság, 91-es mellbőség, derékbőség 67 cm, a csípőbőség pedig 91-es. Kedvenc színe a kék, férfi zsánere pedig magas, barna hajú, barna szemű, kedves és vidám, épp olyan, mint a barátja. Rajtszámmal a színpadra lépett Ruffing Diana. A hölgy 177 cm magas. Az adatai 94, 70, 102. Színe a kék és az ezüst. Nincsenek nagy elvárásai a fiúkkal szemben, legyen olyan jóképű, mint Brad Pitt, és olyan humora legyen, mint Eddie Murphynek. És akkor lássuk viszont ismét a lányokat a színpadon, méghozzá egyenként a kifutón. Egyes rajtszámmal várjuk a színpadra Simon Veronikát. A hölgy
Dombóvári 1981-ben született. Kedvenc filmje és mozihőse Bruce Willis. Ezen a pályán természetesen a csúcsot szeretné elérni, ami nála a népszerűséget és a divatházakat jelenti. Kozmetikus a neve Hargita Janikó, fodrász a neve Takács Viktória. A versenyen indulását titokban tartotta, csak a barátja tudta. Kettes rajtszámmal Majoros Anna Máriát láthatjuk. A 17 éves hölgy estélyi ruháját a Paksi női férfi divat üzlet biztosította. Ezúton köszönjük Szejmanné Györgyi segítségét. Anna Mária amúgy határozott tervekkel vágott neki ennek a versenynek. Nyerni szeretne. Kozmetikus a Grószné Német Erzsébet, fodrász a Benkőné gazdag Éva Paksról. Versenyző Őri Anna Váci hölgy 1977-ben született. 5 éve járt egy manöken modell tanfolyamra. Tervei között szerepel, hogy örülne, hogyha felfigyelnének rá, és mint fotómodell foglalkoztatnák. De igazán a kamera mögött szeretne tevékenykedni. Kozmetikusa Bot Adrián, fodrásza Kecskés Krisztina volt. Egyébként a hölgy angol és német középfokú nyelvvizsgával rendelkezik. Egyedikként tehát négyes rajtszámmal láthatják Susák Juditot a kifutón. Judit estélyi ruháját a Domina Prima üzlet biztosította. A ruha leírása a Gyulai Miklós sportriporter után szabadon. Fekete Rolex alkalmi szoknya felsővel. Sminkét Mészáros Zsenet készítette Szexárdon a Béri Balog Ádám utca 10 szám alatt. Tapsoljuk meg a versenyzőket! Látjuk a színpadon a fekete hajú Reisz Nikolettát. A hölgy Bonyhádi 1979-ben született. Életében példaképe az édesanyja, kedvenc filmje a Titanic, kedvenc könyve Erik Segal, az elfelejtett kaland. A hölgy kozmetikusa Harmat Erika, fodrásza pedig Konstancer Rita. Legszívesebben olyan országokban lakna, ahol béke és nyugalom van. Előtérben az egzotikus országok szerepelnek. Hatos rajtszámmal Nyúl Mónikát köszönhetjük köreinkben. Ő a hatos számú versenyző. A bogyiszlói hölgy először vesz részt ilyen jellegű versenyen, és az itt elért eredménytől teszi függővé esetleges divat karrierjét. Ma minden esetre a legjobb hat közé szeretne kerülni. Így van, egy kis biztatást kérünk a versenyző hölgyeknek. Színpadon hetes rajtszámmal Boldog Tímeát láthatjuk. Ő bonyhádi versenyző 1977-ben született. A versenytől kellemes szórakozást vár. Egyébként némi kapcsolata van a szépségszakmával, ugyanis Oriflame termékforgalmazóként dolgozik. Nagynénje és unokahúga bíztatta a versenyre. Kozmetikus a neve Hargitai Anikó. Úgy látom, az egyéni szponzorok működnek lent ott a kifutó végén. Gratulálunk! Nyolcas rajtszámmal Marosi Helén következik. Helén a későbbiek során üzletasszony szeretne lenni, de hogy milyen vállalkozásban, azt még egyelőre nem lehet tudni. Minden esetre a Marosi Helén féle tojásrántotta Szexárd szerte közismert. Kozmetikusa Rákász Andrea, fodrásza pedig Gyalog Szilvia. Mindkét mester Szexárdon a Zöldkert utcában dolgozik. Kilences rajtszámmal Nagel Zsuzsannát köszönhetjük. Kedvenc filmje és mozihőse a Pretty Woman és Julia Roberts.
nagyon szeretne családot és gyerekeket, és ennek megfelelően nagyon jól tud főzni. Zsuzsa Rolex-szállal csíkozott fekete csípőnadrágot viselt, most azonban az alkalmi ruhája rövid fekete estélyi ruha. Georgette bársony betéttel a Domina Prima olasz női divatáru üzlet támogatja. Kozmetikus a neve, hadnagy emese, sminkmester, az Avantgarde szalomból fodrász, a neve pedig Csizmadia Lászlóné. Közben 10-es rajtszámmal Csötönyi Margaréta készülődik, hogy a kifutóra lépjen. Margarétának az a kívánsága, hogy legyen egy saját lovardája a későbbiekben, illetőleg egy úszómedencés háza. Ami a ruháját illeti, el kell mondani, hogy saját készítési ruhákban lép fel, úgyhogy külön tapsot érdemel, ezért gratulálunk. Kedvenc autója a Porsche, a kedvenc étele pedig az aranygaluska, zárójelben makaróni. A 11-es rajtszámú Santo Monica szürkés-kék estélyi ruhát visel, a Domina Prima üzlet támogatja. A hölgy 1981-ben született, szeretne a modell szakmában elhelyezkedni, és külkereskedelmi iskolára menni, vagy esetleg reklámügyintézőként, menedzserasszisztensként dolgozni. Divatbemutatókon, fotózásokon, versenyeken is részt vett már. Ettől a versenytől azt várja, hogy majd valamilyen munkát, szerződést fog kapni. Kozmetikus a neve Hargitai Anikó, fodrász a neve Magyarné Szabó Ágnes. Közben 12-es rajtszámmal Horváth Georginája a kifutó. A 17 éves simontornyai hölgy nagy reményeket fűz a mai versenyhez. Lehetőleg minél több sikert szeretne elérni a modell szakmában. Alkalmi ruháját a Domina Prima üzletház biztosította, a ruhakköltemény pedig nem más, mint egy zöld Rolex estéiből és egy kabátból álló költemény. A 13-as számú versenyző a színpadon, Bősze Ildikó, fekete bársony estélyi ruhát visel strass díszítéssel, a Domina Prima olasz üzletház modelljét. Ildikó tervei közé tartozik, hogy megszerezze a jogosítványt és hogy tovább tanuljon. Nagyon érdekli a környezetvédelem, úgyhogy ilyen szakra szeretne menni. Szeretne eljutni Egyiptomba is, a piramisok földjére és Mexikóba, vagy esetleg Indiába. Tizennégyes rajtszámmal László Andrea kifutón. László Andreának kedvenc filmje a Titanic. Távolabbi céljait illetően szeretné, ha érettségi után főiskolára vennék fel. Párkapcsolat tekintetében egyet nem tudna megbocsájtani barátjának, azt, ha megcsalná őt. Egyébként szépségversenyre szokott járni, és az eddigi versenyeken már ért el helyezéseket. A színpadon már 15-ös rajtszámmal várakozik Szakács Zsuzsanna. Fekete kombiné pántos sejem jersey ruhát visel, a Domina Prima üzletház támogatta őt is. Életében Naomi Campbell a példaképe, legalábbis a szépségszakma tekintetében. Korábban nem vett részt ilyen versenyeken, de minél többön szeretne részt venni. És természetesen szeretne ezzel kapcsolatosan a szépségszakmában elhelyezkedni. Kozmetikusa Szarka Edit, fodrásza Kovács Renáta. Közben 16-ossal Simon Katalin készülődik, hogy a kifutóra lépjen. Simon Katának a kedvenc autója egy BMW Cabrio. Kedvenc étele a paradicsomleves. Ő saját maga ritkán főz, de akkor nagyon. Például ilyeneket, kókuszos csirke. Egyébként énekel egy együttesben immáron egy éve, és novellái jelentek meg az Antológia 98 kiadványban. Távolabbi céljait illetően sikeres ügyvéd szeretne lenni. Ja, és még szeretne egy nagy plüssmacit kapni valakitől. Versenyző Ruffing Diana, dunaújvárosi hölgy, 1979-ben született.
életcélja, hogy egy modelltervező cégnél dolgozzon. Mindig vonzotta a divat, ezért választotta a modelltervező szakmát. Komolyabb tervei a szépségversenyekkel kapcsolatban nincsenek, de szívesen részt vesz ilyen versenyen, ugyanis ez gyermekkori álma. Kozmetikus a Serván Edith, fodrásza neve Rudolf Erika. Kedves közönségünk, most egy érdekes, különleges dolog következik. Az eddigi Aliszka Szépe versenyek során nem volt olyan, hogy a hölgyeknek meg is kellett szólalniuk itt a színpadon. Most azonban erre is sor kerül, és egy kicsit most már a saját szavaik alapján is megismerhetik őket. Következik a hölgyek felvonulása, és utána néhány szó velük. Kedves nézőink, a színpadon fogadják nagy szeretettel Simon Veronikát. Veronika, elhangzott rólad, hogy szeretsz lovagolni. Hol van erre lehetőséged? Otthon Döbrökközön lovaglom, és a környéken is elég sok hely van, ahol ezt kipróbálhatom. Az úszás mellett még ez az a sportág, ami minden porcikámat megmozgatja, és nagyon kellemes. Ajánlom önöknek, hogy akárhány évesek, próbálják ki. Az anyukám például 40 éves korában kezdte el ezt a sportot, és mai napig űzi. Úgyhogy szerintem nem fogják megbánni, ha most elkezdik. Erre én vagyok a garancia. Köszönjük szépen! Kettes rajtszámmal Majoros Anna Máriát hívom magam mellé. Úgy tudom, tavaly nyár óta vegetáriánus vagy. Hogyan következett be ez a pillanat, és miért egyáltalán? Hát a szüleim is húst tesznek, de hát én megundorodtam a hústól, aztán most ilyen zöldségekkel, gyümölcsökön élek. És hogyan tekintesz a húsevő társadalomra? Semmi bajom a húsevő társasággal, mert hát ők ezt szeretik, megeszik. Hát én meg gyümölcsevő, meg zöldség. Köszönjük szépen, sok sikert kívánunk ez a vegetáriánussághoz. Kedves nézőink, a hármas számú versenyző áll mellettem, Őri Anna. Elhangzott rólad, amit az önéletrajzodban is írtál, hogy érdekel a fotózás, de még jobban érdekel a kamera. Pontosan mit jelent ez?
Hát először is köszöntök mindenkit, és erről azt szeretném mondani, hogy a gimnáziumban már fotográfiát tanultam, és a nagyapám fényképész volt, a nagybátyám meg festőművész, és én is nagyon szeretek rajzolni. És szeretem megörökíteni a pillanatokat és a kamera mögött tevékenykedni, és lefényképezni azokat és azokat a dolgokat, amik szépek. Például a napraforgót, ugye? Mert úgy tudom, ez a kedvenc virágod. Igen, például ezt, mert szerintem a nap is szép, és a napraforgó is arra forog, amerre süt a nap. Köszönjük szépen! A négyes rajtszámú Susák Juditot hívom magam mellé. Előbb a gasztronómia világában kalandoztunk, úgy tudom, a tökfőzeléket te sem állhatod ki. Ehhez képest kedvenc gyümölcssaláta receptet hogy szól, hiszen te nagy gyümölcssaláta készítő vagy. Hát legjobb, hogyha minden gyümölcs belekerül, alma, körte és a többi, de nagyon fontos még, hogy sajt is legyen benne, mert így szeretem. Férfi emberként meg kell kérdeznem, hogy mi a helyzet az alkohollal, kerül-e ebbe a gyümölcssalátába némi nemű kis alkohol? Nem, alkoholmentesen szoktam készíteni. És ennek ellenére fogyasztható finom. Igen, nagyon finom szokott lenni. Hát jó étvágyat hozzá, köszönöm szépen. Az ötös számú versenyző Reisz Nikoletta. A családod és a barátod ösztönzésére indultál el a versenyen, emellett a jelmondatod az, hogy egyszer élünk. Az életben is ilyen vállalkozó szellemű vagy? Igen, elmondhatom magamról. Szeretek új dolgokra vállalkozni, szívesen kipróbálok sok mindent. És többek között szeretem a szervező munkákat, szeretem, hogyha ezzel bíznak meg, és szívesen elvégzem a rám bízott feladatokat lelkiismerettel. Az önéletrajzodban olvastam, hogy nagyon szeretsz olvasni. Tudnál esetleg nekünk valamit idézni? Igen, többek között verseket szeretek olvasni, de most egy idézetet mondanék el Móricz Zsigmondtól. Amíg fiatal vagy, minden szépnek látszik, hulló könnyed is szivárványá válik, de ahogy az évek lassan tovaszálnak, úgy gyűlnek szívedbe a gondok s az árnyak. Ahogy te szeretsz, úgy szeretnek mások, úgy lesz ellenséged, úgy lesz jó barátod. És kit párodnak rendelt az ég, becsüld meg, szorítsd meg jól kezét, és ha minden álmod valóra válik, akkor ne feledd, hogy légy jó, mint halálig. Köszönjük szépen! Kedves nézőink, a hatos számú versenyzőt hívom magam mellé, Nyúl Mónikát. Az önéletrajzodból kiderült, hogy a férfi zsánered magas, barna göndörhajú, barna szemű fiú. Na most ehhez képest mi történik, ha eléd áll egy alacsony, szőke, kopaszodó, zöld szemű fiú és szerelmet val? Kopasz? Kopaszodó. Kopaszodó? Akkor megkérném, hogy jöjjön el velem egy olyan üzletbe, ahol parókát lehet kapni, és együtt kiválasztanánk neki a megfelelőt. Tehát rugalmas vagy ebben az ügyben. Igen. Úgyhogy férfi társaim, hajrá, hajrá, kopaszodás ide vagy oda. Nyúl Mónikánál lehet jelentkezni. Köszönjük szépen. Hetes rajtszámmal Boldog Tímea áll mellettem. A versenytől kellemes szórakozást vártál, most hogy érzed magad? Jó, de tulajdonképpen én csak arra voltam kíváncsi, hogy a kulisszák mögött milyenek a dolgok. Egyébként téged olyan dolgok érdekelnek, amik rendkívül férfiasak, például kipróbálnád szívesen az ejtőernyőzést vagy az autóversenyzést? Hát szeretem a gyorsaságot, vagy hát a sebességet, és hát ezért érdekel az autóversenyzés. Köszönjük szépen, remélem, hogy lehetőséged is adódik erre. A 8-as számú versenyző Marosi Helén. Életcélod, hogy vállalkozó legyél? Mondjuk pörgessük előre az időkerekét, és 10 év múlva, ha találkozunk, akkor mit mondasz? Milyen üzletasszony Marosi Helén? Hát én szeretném is először is, hogyha egy saját üzletláncom lenne, és hogyha netán nyereséges is, akkor, és még tart az Aliszka szépen, akkor netán támogatni is. Tehát valószínű, hogy 10 év múlva téged az Aliszka 2008-on, mint szponzor láthatunk. Hát remélem. Hát ehhez kívánunk sok sikert, köszönjük szépen. Kedves nézőink, a 9-es számú versenyző áll mellettem, Nágel Zsuzsanna. Legnagyobb hibádnak azt tartott, hogy könnyen megsértődsz. Kik szoktak sértegetni? Hát általában azok, akik szeretnek,
ismerőseim, barátaim. Úgy tudom, te ismerőseiddel is nagyon jóban vagy, hiszen hogyha minden igaz, akkor kollégáid beszéltek rá erre a versenyre. Hát igen, ez így volt, és nagyon hálás vagyok nekik, mert tényleg nagyon jól érzem itt magam. Hát reméljük, hogy a későbbiekben is így lesz ez majd. Köszönjük szépen! 10-es rajtszámmal Csőtönyi Margarétát köszöntöm magam mellett. Korábban távfutó voltál, túráztál, most is éppen a futás a kedvenc sportágad. Mégis mire készüljön a téged kiszemelő fiú? Hány kilométer után jöhet a szerelem? Úgy gondolom, hogy ez attól is függ, hogy mennyire tetszik az a fiú, és ha jobban, akkor kevesebb, hogyha nem, akkor futhat. Milyen irányba gondolod ezt? Gondolom a szélrózsa irányába. Mégis mik az alapvető elvárásaid egy fiúval szemben? Megértő legyen. Hát ezt megértettük, köszönjük szépen. Részünkről oké a dolog, viszontlátásra, köszi. Szántó Mónika áll mellettem, a 11-es rajtszámú versenyző, aki a Szent Györgyi Albert Középiskola és Kollégium világbanki osztályában tanul. Mit fogsz kezdeni ezzel a végzettséggel, mik a terveid a jövőben? Mivel ez csak egy érettségit ad, ezután tovább kell tanulnom. Szeretnék vagy a külkereskedelmébe menni, vagy menedzserasszisztens. Legnagyobb hibádnak azt tartod, hogy hirtelen haragú vagy, és szeretsz sokat enni. Fogyókúrázni is szoktál? Nem, azt nem szoktam. Hát azt hiszem, hogy nincs is szükséged rá. Köszönjük szépen! 12-es rajtszámmal Horváth Georginát köszöntöm magam mellett. Georgina, manapság mindenki vállalkozó, menedzser akar lenni, ehhez képest te az egészségügyben szeretnél elhelyezkedni, mint szülésznő. Hogyan alakult ki ez az elhatározás? Úgy gondolom, az egyik legszebb dolog, ha egy új életet segíthetek a világra, és ez nekem nagyon sokat jelent. Esetleg volt családi indítatás is erre a pályára? Családi indítatást nem volt, de az egészségügyet nagyon szeretem, és ezen belül a szülésznői ágat. Azt hiszem, ez csak sikert és kitartást kívánhatunk. Köszönjük szépen! Bőszei Ildikó a 13-as számmal indult a mai versenyen. Nem félsz ettől a számtól? Sokan tartanak tőle. Nem, nekem ez a kedvenc számom, és ez a szerencse számom is egyben. Hát reméljük, hogy most is szerencsét fog hozni. Egyébként tavaly is jelentkeztél az Aliszka szépére. Az milyen változást hozott az életedben? Bonyhádi. Most, hogy Bonyhádon van egy manokent csoport, annak voltam egy tagja. Jelenleg is modellkedsz? Nem, most jelenleg nem. Most inkább a tanulásra gondol. Hát ez sok sikert kívánunk. Köszönjük szépen! 14-es rajtszámmal indult el a verseny László Andrea, és kedves nézőink, ha hiszik, ha nem, egy vérbeli jobb hátvédet köszöntök magam mellett. Most ilyen törékeny alkattal, hogy megy el valaki focizni? Először is Bonyhádon futballozok a Quinter Egyesületben, és nagyon imádom a sportot, már nagyon sokfajta sportot kipróbáltam, de a focinál maradtam. Minden sportolónak vannak kedvenc sztoriai, nagy események a pályán. Te milyen tudnál felidézni nekünk most itt? Hát igen, volt egy sztorink az egyik meccsünkön, a férfi bírót úgy eltalálták a gyenge pontján, hogy szegény bírót 5 percig félbe maradt a mérkőzés. Tehát egy női mérkőzésen férfi bíró a labda útjába állt úgy, ahogy nem kellett volna, és ennek eredményeképpen félbeszakadt a mérkőzés. Igen. Hát köszönjük szépen, nehéz a bírók élete. Tizenötös rajtszámmal indult a versenyen Szakács Zsuzsanna. Legnagyobb hibádnak azt tartott, hogy kevés az önbizalmad, ez el is hangzott itt rólad. Ehhez képest itt állsz ennyi ember előtt, nézz körül, mennyien vannak. Hogy történt ez? Családom és barátaim ajánlására jelentkeztem a versenyre, mégis ők adtak nekem önbizalmat, hogy induljak. És hogy tetszik a verseny? Eddig nagyon tetszik, ugye a kulisszák mögött is, meg itt kinn a színpadon is. Hát akkor további sok sikert, köszönjük szépen! 16-os rajtszámmal köszöntöm magam mellett Simon Katalint. Kati, énekelsz, zongorázol, novelláid jelennek meg, eközben sikeres ügyvéd szeretnél lenni, és vadul készülsz a felvételére. Hogyan lehet összeegyeztetni ezeket a dolgokat? Köszönöm, jól! Tehát mindenre van időd, tudsz szakítani a szabadidődből mindenre?
Hát végül is az tény, hogy sokat kell tanulni, és elég sokat kell készülni a felvételire is, de nekem nagyon fontos az éneklés és a zene, és ezt semmiképpen nem szeretném előzni. Hát mindenhez kívánunk neked sok sikert, énekelj, írja novellákat, és vegyenek fel a jogi egyetemre. Legyen belőled jó ügyvéd! Gratulálunk! A 17-es rajtszámmal áll mellettem Roofing Diana, és ő neki volt a legnehezebb a helyzete, hiszen végig izgulhatta azt, amíg az összes többi hölgyel beszélgettünk. Ugye nem izgulsz azért? Hát egy kicsit igen. Az volt az álmod, hogy szépségversenyen szerepelj méghozzá gyerekkorod óta. A szépségszakmában szeretnél elhelyezkedni a későbbiekben? Hát mivel az iskolában modelltervezőnek tanulok, ezért szeretnék egy nagy divatházban tovább dolgozni ezek után. Hogyha lehetne három kívánságod, akkor mi lenne az? Egészség, boldogság és egy aranyhal. És egy aranyhal? Hát reméljük, hogy valaki teljesíti ezt a kívánságodat. Köszönjük szépen! Harmadik helyezett. Ezzel Trieste-i háromnapos utazást luxusautóbusszal a Varga Transfer Kft. Felajánlásában nyerte Roofing Diana 17-es rajtszámmal. A díjat átadja Varga Gyula, a Varga Transfer Kft. Tulajdonosa. A verseny második helyezettje, és így az első udvarhölgy, nyereménye egy ötnapos velencei körutazás luxusautóbusszal a Varga Transfer Kft. Felajánlásában a díját adó Varga Gyula, a Varga Transfer Kft. Tulajdonosa. És aki nyerte? Az ötös rajtszámú Reisz Nikoletta. Pedig kedves közönségünk, kedves nézőink, mielőtt felsorolnánk az Aliszka szépeinek járó ajándékok sorát, tudjuk meg, hogy ki is ő. Aliszka szépe 1998-ban a 16-os rajtszámmal induló Simon Katalin. Amikor a 97-es szépségkirálynő Cserba Györgyi átadja a koronát az idei szépségkirálynőnek, Simon Katalinnak.